Orbán Viktor újra színre lépett. De lehet mondani úgy is, hogy újabb szintet lépett. Ugyanis a tegnap bejelentette, hogy visszalép a parlamenti megbízatásról. És a Fidesz vezetését fogja továbbra is csinálni, hogyha a Fidesz kongresszus őt fogja felkérni erre. Az első reakciója, az első hozzászólása Magyar Péternek az volt, hogy Orbán a Fidesz Gyurcsánya. Miért mondott csak ennyit? Miért írt csak ennyit a posztjába? Egyszerű. Végig ez az ember, mármint Orbán Viktor, az ország vezér bajnoka volt a lopás és az igazságtalanságok terén. Igen, Orbán Viktor volt az, aki ugyebár mindent ellopott Magyarországon. És busás haszonra tett szert. Magyar, miután elvette annak az Ipsének a telefonját azon a bulin a bárba és bedobta a Dunába, utána az Ursula támogatásával és az Európai Unió jóváhagyásával belekapaszkodott az Európai Unió személyi védelmébe, és kihasználva az Európai Uniós tagságot, megvédték őt attól, hogy a magyar törvény kérdőre vonja. De íme itt van Orbán Viktor, aki ezt nem használta ki. Sőt, két dolgot is lehet mondani erről. Orbán Viktor vagy nem normális, vagy tudja, hogy ez a 16 év alatt az ország javára dolgozott, és nincs mit, amit dugdosson. Itt áll most a törvény előtt, ha kell a bíróság előtt, hogy ezt bebizonyítsa, hogy magát védje. Nincs neki szüksége a parlamenti mentelmi jogra. A Fidesz, vagyis a Tisza még azt is mondta, hogy azért, hogy Orbán Viktort törvény elé lehessen állítani és börtönbe dugni, ezért megnézik annak a lehetőségét, meg fogják változtatni a magyar törvényeket, hogy Orbán Viktort be lehessen zárni. Ez egyszerűen most tárgyalaná vált. Ugyanis Orbán Viktor ezt vállalta. Általános a felháborodás a Tiszán belül. Pöttyöm színészeket láttam, meg más embereket, vélemény megmondókat, akik úgy érzik, hogy elvették a játékukat. Akinél volt a labda, akinek odaadták a labdát, az most nem jön vele, hogy akinek átrugták a kerítésen a labdát, az most nem jön vele, hogy játszodjanak. Elvette a játékukat. Mert persze azt tervezték ők, hogy 141-en majd nekirontanak a parlamentbe, és mindenféleképpen lemocskindorozzák. Ez volt a terv. Uraim, nem jött be. Úgy mondva megmutatta nektek a középső ujját. Újra. Nem jött be. És ennek csak egy tanúsága lehet az én szemembe, azaz, hogy nem érzi magát hibásnak. Nincs mit rábizonyítsatok. Nincs. A pedofil duma,
a Józsi bácsi, vagy hogy hívták, a akkumulátorgyárak, a gáz, meg az orosz olaj, orosz gáz, orosz olaj, blöff. De hát ez már a ti bajatok. Ez van. Mindenkinek megvan joga a szabad választásokra, így választottatok. Semmi baj ezzel, csak kezd megfordulni ez a hazugság, ujjal mutogatás. És nagyon hamar. Én nem számítottam erre. Egyértelmű, hogy kell hagyni a Tiszát kormányozni. Kell hagyni a Tiszát dolgozni. Az igaz, a tanügyminisztérium élére egy szivárvány szimpatizáns hölgy került. Szép a szivárvány, lehet, hogy nagyon jól fog dolgozni. Orbán Viktor ott hagyott tátott szájjal. Nem fogjátok tudni most őt pocskindorozni a parlamentbe. Vagyis a párt. A Fidesz nem fogja tudni. Ez nagyon érzékenyen érintette őket. Mert azzal, hogy visszaadta a megbízását, és nem lesz parlamenti képviselő, ezzel mentelmi joga sincs. Kiállott a törvény elé. Tetszik, nem tetszik, mintha azt üzente volna, vagy azt mondta volna, nekem, honfitársaim, nincs dugnos timalom. Én személy szerint is úgy vagyok, hogy Orbán Viktor esetleg a háttérből kéne igazgassa, vagy beleszóljon a Fidesz dolgaiba. Új emberek, új arcok kellenek. Ez nehezen megy neki, gondolom, azért, mert a Fidesz alapítója. Ez egy olyasmi dolog, mint a gyermekedet eldobni magadtól. De mindemellett, ha a jelenlegi kormány sok mellélépést, sok hibát követ el, az, hogy önmarad a Fidesz élén, még jó is jöhet ki a végén. Várjuk ki. Minden jót nektek, kedves nézőim. Következő videómra is vállak. Int ezen a csatornán.